Biatorbágyon lakom születésem óta, itt is nőttem fel, itt jártam iskolába, a Torbágyi 1-es számú általános iskolába, ott végeztem el az általános iskolát, utána a középiskolába a Kolumbusz Kristóf Humán Gimnázium és Oktatásügyi Központban tanultam, aminek a végén egyeken voltunk, előtte több helyen. Innen egyetemre, a Pázmány Péter Katolikus Egyetemre mentem, ahol szociológia történelem szakon végeztem, és még az egyetem befejezése előtt kezdtem el 2004-ben dolgozni itt a helyi családsegítő központban, és azóta folyamatosan itt dolgozom. Ott a családsegítő központban kezdetben a gyermekjóléti szolgálatnál dolgoztam, körülbelül másfél évet, és akkor utána átszervezések miatt kerültem a családsegítésre, ahol azóta is folyamatosan ott dolgozom. Most az idei évtől kezdve intézményvezető helyettesként is. A nagymamámat nagyon sokan ismerik itt a településen, többnyire ilyen vezető beosztásban is volt régebben itt a Biatorbágyon, illetve ami még nagyon híres, hogy a Matuska robbantás után Matuska Szilveszter az nálunk töltött egy éjszakát a nagymamám akkor még gyermekként, tehát ugye a dédszüleimnél, illetve magában az ő elfogásában a dédpapámnak elég komoly szerepe van, meg az mi tűrülközőnk volt az egyik bizonyíték, mert az ekrazitnak a nyomát azon találták meg. Tehát ebből a szempontból így Biatorbágyon tényleg a nagymamám eléggé köztiszteletben is áll, és őt elég sokan ismerik. Édesapámat azért ismerik nagyon sokan, mert ő meg fuvarosként dolgozott nagyon hosszú időn keresztül, és emiatt őt is nagyon sokan ismerik. Így tehát teljesen abszolút olyan családból származom, ami itt Biatorbágyhoz kötődik. Egy kicsit a nagymamáról, hogy mert nem mondtad a neve, hogy ő kicsit. Igen, tehát Márkus Zsuzsannának hívják, amúgy általában mindenki csak Zsuzsanénnek hívja, tehát hogy így tényleg ő abszolút így van a köztudatban itt Biatorbágyon. És ő neki eléggé, tehát nagyon sokat szerepelt amúgy is tévében, tehát emiatt a matuskás dolog miatt is, meg egyéb okból is, ugyanis ő megjárta a Auschwitzot, tehát hogy ő el volt víve, és úgy került vissza, emiatt is nagyon eléggé sokat szokott szerepelni. Tehát abban megjelent ez most pontos címét nem tudom, ami legutóbb megjelent egy ilyen könyv itt a Biatorbágyon élő híresebb emberekről, tehát, vagy híresebb, tehát akiket úgy ismerek, abba ő is bekerült pont emiatt a vonatkozásban. Ez elméletileg úgy volt, hogy a nagypapám a MÁV-nál dolgozott, nem nagypapám, bocsánat, dédpapám, a MÁV-nál dolgozott, és amikor ugye hallották, hogy megtörtént ez a robbanás, mert itt lakunk nem messze, tehát itt a Viadukt utcában, tehát nem messze a hídtól, amikor ezt ő hallotta, akkor ugye kiment, hogy megnézze, hogy mi történik, ott akkor a mentésben részt vett, és hát találkozott ezzel az illetővel, ugye a Matuska azt mondta, hogy ő a vonaton utazott, ő is a szerencsétlenség része, ezért kérte, hogy jöjjön akkor el hozzá, vagy mondta, hogy jöjjön el, fürödjön meg, és akkor ott töltött egy éjszakát, ugye ez hajnalban, nem éjszakát, mert ugye hajnalban történt ez az egész eset, tehát a hajnaltól a reggeli órákig, és akkor hát a nagymamám állítása szerint ő ugye annyira emlékszik csak a történetből, hogy a kakaóját megitta, tehát hogy az nagyon fontos, és hogy tulajdonképpen azt tűnt föl, hogy már egyszer-kétszer már ott is ellentmondásba keveredett a nagypapámnak is, amit mondott, a dédpapámnak, amit mondott, a Matuska, és ez feltűnt neki, és akkor ezek után, amikor megnézte a jegyét, a dédpapám, akkor az nem arra a vonatra szólt volna, és akkor ezt ő szólt a helyieknek, a helyi csendőrségnek, és akkor ezen keresztül lett egy ilyen nyom, amire el tudtak indulni. Hogy a törölköző, ugye, mivel hogy megmosakodott a dédpapáméknál Matuska, és ahogy megtörölte a kezét, ugye az ekrazitnak a nyoma az a törölközőn fennmaradt, és akkor ezt a törölközőt elvitték, és akkor a perben ez egy ilyen bizonyíték, tehát ilyen tárgyi bizonyítékként szerepelt ez a törölköző. Azért az érdekes lehet, hogy a
mamát azt deportálták, tehát hogy ő zsidó volt ezek szerint? Hát, és esetleg beszélhetnénk arról, hogy, tehát, hogy milyen zsidó közösség volt, vagy ez is érdekes. Hát azt megmondom őszintén, hogy nem nagyon volt benne a nagymamával. Tehát nem nagyon volt benne így a zsidó közösségben, csak mivel negyed vér volt benne. Tehát hányan éltek itt, hogy mert sokan voltak, nem sokan, hitközség, valami. Ezt én nem tudok róla sajnos. Tehát ebből, de hogy tehát a nagymamámnak tulajdonképpen úgy... De hogy esetleg ha emlékszel, hogy volt a deportás, tehát innen hányan került, hányan deportált? Nem nagyon beszélt így erről nagymamám. Tehát kezd így egyre jobban megnyílni, illetve a Nánási Tamás, az itt a helyi újságíró, ő nagyon mondja azt, hogy hát ez azért nekünk feladatunk lenne, hogy ezt pontosan rögzíteni, hogy akkor vele mi is történt meg, hogy élte ezt meg, tehát ő már több ilyen riportot is készített vele. Az igazság, hogy ez így eléggé el van nyomva szerintem a nagymamámba, amit így néha-néha visszaad, az előjön. Az biztos, hogy így a családból ketten jöttek vissza, tehát a dédmamám, illetve a nagymamám, és akkor ők vissza tudtak jönni, a testvére, édesapja, ők sajnos meghaltak, tehát hogy ők már nem értek ki se, tehát őket félúton már meghaltak. Maga az, hogy a település, tehát hogy nagymamámban már csak ilyen nagyon kevés zsidóvér van, tehát az ő nagyszülei be volt az egyik fél, aki zsidó, de így ők nem is tartották, tehát ők abszolút nem is tartották. Amikor, ezt is mindig mondja a nagymamám, hogy amikor a csendőrök vitték el őket, ugye, hogy akkor el kell menni, a helyi csendőr az mondta is, hogy hát te nem vagy az, de hát ez a parancs, tehát hogy meg kell tenni, tehát hogy ő abszolút nem tartották zsidó családnak itt őket számon, csak hát mégis bekerültek ebbe a körbe, ahova kikerültek. Általános iskolába jártam, és akkor még megvolt ez a Torbágy Bia, főleg így az iskola révén. Tehát ugye hivatalosan Bia Torbágy volt, de attól függetlenül iskolában, hogy van az 1-es számú, 2-es számú, az a Torbágyi Biai, ezek abszolút így megvoltak. Tehát hogy a sportversenyekben főleg, tehát leginkább mondjuk engem a foci az, ami érint, abban folyamatosan mindig voltak. Főleg 2 olyan testnevelő tanár volt, aki ezt eléggé fenn is tartotta, hogy legyenek mindig. És akkor különböző foci meccsek korosztályonként lebontva ezek mindig voltak, és hát az mindig az eléggé presztízs kérdés volt, hogy akkor a biaiakat le kell győzni. Ez a mi időnkben, tehát ez tényleg így megvolt, még olyan szinten is, hogy ugye a mozi az nem volt Bián, akkor még volt mozi Biatorvágyon, az nem volt ugye a biai részen, azért volt olyan eset, amikor a bátyám osztálytársát azért verték meg lent Bián, mert hogy torvágyiként ő lement a moziba, tehát hogy ez még akkor így megvoltak. Azt veszem észre, hogy most már egyre kevésbé. Tehát azzal, hogy ugye főleg, hogy nagyon sokan költöztek be most Biatorvágyra az utóbbi pár évben, tehát majdnem megduplázódott a lakosság, tehát körülbelül 6-7 ezerről most 13 000 környékén van a lakosság. Főleg ugye a lakópark az már át is öleli, tehát az átmegy a határon, és mégis egy különálló részt képez a településen belül. Ott szerintem a lakóparkban ezt abszolút nem is tudják, hogy ők most Bián, vagy Torbágyon, vagy ők Biatorvágyon laknak. És nagyon sok az olyan beköltöző is, ugye mivel nagyon nagy telkek voltak, tehát magában a településen is azért nagyon osztódtak a telkek, tehát ide a belső területekre, hogyha lehet így mondani, a régi területekre is nagyon sokan költöztek be, szerintem ők sem nagyon tudják már, hogy ez most mi, hogy Bia meg Torbágy, hanem inkább Biatorbágy van. Tehát ugye a mostani időben ez már abszolút, már a mi időnkben is már azért elkezdődött az, hogy már közös rendezvények is a biai iskolával, meg egyébként, tehát hogy akkor is azért már nem volt annyira éles ez a különválás, de azért még megvolt. És most meg azzal, hogy az iskolák is ugye hát most 4, de papíron 4 iskola, meg eddig meg ugye volt 1 iskola, csak 2 épületben, nagyon össze is keverték az embereket, tehát hogy olyan értelemben, hogy a Torbágyról járnak le Biára iskolába, Biáról föl Torbágyra, tehát hogy most már ez még inkább kivette ennek az élét, hogy legyen Bia meg Torbágy. A városnak így a fejlődését így gyerekként, azt így végül is tényleg ugye mindig azon csodálkoztam, vagy mindig azon volt, amikor az gyerekként meglepődik az ember, amikor a szülők meg a nagyszülők mondják, hogy bezzeg az én időmben. Hát most ott tartunk, hogy már én is tudom nagyon sok dologra azt mondani, hogy bezzeg az én időmben itt ez volt, vagy pont az inkább, hogy itt ez nem volt, hanem csak azt lehet mondani. Tehát, hogy ez így szépen lassan is, az biztos, hogy Biatorbágyon ugye, ahogy a rendszerváltás után is, ahogy elindult ez a fejlődés,
az biztos, hogy nagyon lehet azt érezni, hogy az infrastruktúrára arra nagyon ráment a település. Tehát, hogy az utak azért elég sok tehát voltak földutak, kevesebb volt az, ami leaszfaltozott út, az egyértelműen most meg már szinte szerintem a 98%-a a Biatorvágy úthálózatának az aszfaltos út, tehát hogy azok megszűntek. Ugye az állattartásban a szabályozás az most már szinte nem is lehet nagyon állatot tartani a belső településen. Régen azért mindig voltak disznóvágásoktól kezdve házi állatok, azok voltak. Most már lassan nem is nagyon lehet látni házi állatot az udvarokban. Tehát, hogy ebből a szempontból a falusias jellegét így kezdi elveszíteni a település. Illetve most volt nemrég ez a mezőgazdasági összeírás, amiben mind lekérdező vettem részt, és abból is az derült ki, hogy hiába van kert, az a kert most már inkább nem veteményes kert, meg nem gyümölcsös kert, hanem akkor az díszkert. Tehát, hogy egyre kevesebb az a terület, ahol ténylegesen bármit is termelnek. Illetve nagyon sok olyan terület van, akik meg nem is csinálják meg a kertet, mert mondjuk idősek, és ott van a nagyon nagy kert, ami egyre inkább csak lepusztul. És azok nincs is megcsinálva díszkertnek, nincsen begyepesítve, de már nem is bírják gondozni, tehát hogy egyre inkább így gondozatlan terület lesz. Tehát, hogy ilyen szempontból abszolút így elkezdtünk fölfejlődni, de én azért még mindig úgy gondolom, hogy, és még mindig azért többnyire az a szójárásom, hogy a faluban, tehát hogy azt, hogy város lettünk, azért azt még annyira nem lehet érezni, hogy a többi dologban is fölnőtt volna a városi szintre. Tehát azért megmaradt azért ez a falusias jelleg, de inkább csak abban, hogy kertes házak és a kertes falusias jelleg, de az, hogy állatokat tartsanak, vagy növényeket termesztenek, tehát hogy kertek legyenek, az abszolút így az átalakult. Az biztos, hogy azzal, hogy városiasodik a település, az a része egy kicsit kezd eltűnni, hogy mindenki ismer mindenkit. Tehát, hogy azzal, hogy ennyire nő a népesség, és mondjuk Biatorvágyra még az is jellemző, ami nagyon ritka Magyarországon, sőt szinte majdnem az egyedüli település, hogy a természetes növekedés is van. Tehát, hogy több gyermek születik, mint amennyien elhaláloznak. Illetve nagyon sok ugye a beköltöző. És ez az a dolog, hogy így nagyjából azért Torvágyon, mivel egy iskolába jársz, egy óvodába jártál, bár mondjuk 2 óvodaépület volt Torvágyon is, de azért nagyjából ismert mindenki mindenkit, ez kezd kimenni. Tehát, hogy ugye most már nem csak ide járnak iskolába, akik itt laknak gyerekek, nem csak ide járnak óvodába, akik itt laknak gyerekek. És lehet, hogy felnőnek úgy, vagy esetleg mondjuk azért, mert ugye kiköltöztek Biatorvágyra, teszem azt a lakóparkba, de az iskolát nem akarnak váltani, mert ugyanúgy be tud járni Budapestre iskolába, vagy ahonnan éppen kiköltöztek. Tehát, hogy emiatt lehet, hogy a saját korcsoportjával sem találkozik az, aki itt lakik Biatorvágyon, míg azért a régi időben azért kénytelen voltál találkozni, mert hogy egy iskola volt Torvágyon, oda járt minden torvágyi gyerek, tehát a te saját korcsoportodat azt nagyjából ismerted. Azért tényleg elég sok volt a közös program a biai iskolával, akkor emiatt ismerted a biaiakat is, tehát hogy azért a te korosztályodban nagyjából majdnem mindenkit ismertél, mert 1-2 jártak nem ide Biatorvágyra iskolába. Most ez nagyon kezd megváltozni, az egyértelműen szerintem nagyon sok gyerek nem ide jár iskolába, eleve a helyhiány miatt is, tehát hogy az biztos, hogy a városban az hiányzik, hogy az iskola kérdés megoldódjon. Ami ugye nehéz kérdés, mert most van sok gyerek, de ki tudja, hogy ez hogy fog alakulni. Tehát, hogy nehogy az a hiba legyen, hogy most akkor fölépülnek iskolák, új óvoda, új iskola, stb. És most éppen van sok gyerek, és utána egyszer csak lesz egy luk, ahol meg elfogy. És akkor ott üresen állnának az iskolák, meg az óvodák, bár azt azért nem hiszem, hogy üresen, de hogy nagyon lecsökkenne a száma. De most a mostani helyzetben az biztos, hogy az hiányzik a városból. Ugye az a része is azért, ami a városnak kéne, hogy tudjon nyújtani, hogy legyen egy olyan szórakozóhely, vagy egy olyan hely, ahova el lehet menni, az nagyon hiányzik. Viszont ugyanakkor bejön az is, hogy ugye Budapest közelsége miatt nagyon könnyű elmenni szórakozni, úgyhogy nem kell sokat utazni. Tehát, hogy nagyon nehéz mondjuk megnyitni egy helyi szórakozó helyet, amikor itt van Budapest
20 percre, ahol meg minden van. És inkább bemennek Budapestre szórakozni az emberek, mint hogy helyben. De mégis egy olyan kultúrát, helynek a hiánya szerintem nagyon érződik, ahova le lehetne ülni, és az nem egy kocsma. Tehát, hogy mert persze a kocsma is jó, hogy van, de hogy egy olyan típusú, ahol inkább le lehet ülni és el lehet beszélni, amit a faluház próbál programokkal, meg próbálja azért ezeket az igényeket kielégíteni, de én úgy gondolom, hogy és ezt csináltunk is a családsegítőben egy ifjúsági felmérést, ahol egyértelműen kijött, tehát hogy azt az alcímet is adtuk neki, hogy kell egy hely. Tehát, hogy az egyértelműen kijött, hogy a fiataloknak nincs hova elmenni, és nincs hova leülni úgy, hogy akkor ott normálisan, kulturáltan el tudják tölteni azt az időt, hogyha össze akarnak jönni, és valamilyen rendezvényen részt venni. Ez, ami nagyon hiányzik, illetve az, ami még ugyanebben az ifjúsági felmérésben azért kijött, hogy a sportolási lehetőségek is eléggé le vannak korlátozva a településen. Tehát ugye van a foci, mert az úgy, ahogy van, annak sem a legjobbak tehát ott is lehetne azért fejleszteni magát a helyet, tehát hívjuk így infrastruktúráját, tehát azért jó, hogy most elkészült a műfüves kispálya, ami azért nagyban javít, hogy akkor legalább télen is lehet úgy edzegetni rajta, de azért a focin kívül nagyon Biatorbágyon most, mivel nincsen egy olyan méretű tornaterem, ami normál méretű lenne, ezért egyéb sportokat nagyon nehéz elindítani, de mondjuk az is igaz, hogy nem tudom, hogy mennyire lenne rá igény. Tehát, hogy lenne igény arra, hogy ezek meglegyenek. Én úgy gondolom, hogy igen. De mondjuk ebben benne van, hogy én mindig sportoltam, tehát, hogy nekem a sport az fontos, és egy kicsit magamból tudok csak kiindulni. Szerintem azért valószínű, hogy lenne rá igény, hogy legyen egy olyan sport létesítmény, ahol normálisan lehet akár kézilabda, kosárlabda, egyéb sportokat, tehát egy sportcsarnok mondjuk. Ugyanígy az úszodának a hiánya is valószínűleg azért arra is lenne igény, hogy úszni el lehessen járni. Tehát, hogy ezek a sport területén való fejlettség az nem annyira van meg. Tehát az valószínű, hogy abban lehetne fejlődni a városnak, meg kéne is szerintem. Tehát a munkavállalás és a munkának a változása, hogy a faluból, hogy átmentünk városba, szerintem az biztos, hogy régen is megvolt az a településen, hogy a Budapest közelsége az nagyban növelte annak az esélyét, hogy az elhelyezkedésben itt Biatorbágyon azért akkora nagy problémák nincsenek, nem is voltak, én legalábbis nem tudok róla. Tehát az biztos, hogy az ingázás az könnyű. Tehát azért közlekedése Biatorbágynak nagyon jó, mert van vasút is, van a busz is, tehát azért könnyen be lehet jutni Budapestre. Így ezért szerintem nagyon vegyes a kép arról, hogy a foglalkoztatás az miben és hogy dolgoznak az emberek, és azért nagyjából nagyon könnyű elhelyezkedni. Tehát, hogy 8 éve dolgozom itt a családsegítőben, és akkor is a legelején is az volt a tapasztalat, hogy itt Biatorbágyon kvázi 2%-at, tehát sőt régebben még 1% környéki volt a munkanélküli ráta, ami ugye az kvázi teljes foglalkoztatást jelent, tehát a szociológiában 2%-ig azt mondják, hogy teljes foglalkoztatás van. Ez az utóbbi időben most, hogy ez a válság és egyebek bejöttek, tehát a 2008 óta egy kicsit megemelkedett a száma. Még mindig a munkanélküliség így is azért bőven az országos átlag alatt van. Tehát hogy itt nagyon sokan költöznek eleve ezért Biatorbágyra. Tehát nagyon sokan jöttek föl például ugye vidékről azért, mert Biatorbágyon jó a foglalkoztatás. Tehát, hogy, és nem is az, hogy Biatorbágyon, hanem ugye Budapesten, Budaörsön, Törökbálinton, tehát azért itt azért eléggé nagy nem ipari központok, de hogy foglalkoztatási lehetőségek vannak, raktárak, egyebek, ahol segédmunka is kell. Tehát azok a rétegek azok könnyen tudnak elhelyezkedni. Az egyértelmű, hogy akik felsőfokú végzettséggel rendelkeznek, tehát az Budapest és a környékén az elhelyezkedés az mindig is jobb volt. Tehát ez a réteg is megtalálja azt a számítását, ami kell. De az biztos, hogy ez alatt a 8 év alatt azért azt tapasztaljuk a családsegítőben, hogy most az utóbbi időkben azért megnőtt ennek a száma. Tehát itt is van azért egy romlás a településen. Ha más nem, akkor a rendszeres szociális segélyezetteknek a köréből ez levonható. Tehát én, amikor idejöttem dolgozni, utána
és ugye akkor folyamatos változás volt ennek a nevében, ennek a rendszeres szociális segélynek, nem volt egy darab sem. És aki volt, az is csak azért volt, mert valamit kellett neki ideiglenesen egy idősebb vak hölgynek, amíg a többi el nem intéződik, valami kellett jövedelem, és valahogy beleraktuk ebbe a keretbe. De ő tulajdonképpen nem volt az a tipikus rendszeres szociális segélyezetre való. És minden konferencián és egyebeken, ahol részt vettem, csak hallgattam, hogy milyen számokat mondanak, hogy mennyien vannak, akik egyéb településeken rendszeres szociális segélyezettek, és nem tudtam eldönteni, hogy most ez azért van, mert nagyon szigorúan veszi itt az önkormányzat a szabályokat, és tényleg, mert hogy azért eléggé szigorú szabályok között lehetett bejutni ebbe, vagy tényleg ennyire jó a helyzet, hogy itt Biatorvágyon nincsen. És most az utóbbi időben azért most már ez a rendszeres szociálsegély, illetve ez a foglalkoztatási helyettesi támogatásosok összessége, ugye ez a régi rendszeres szociálsegélyesek, ezek ketté lettek szedve, most már több mint 40 fő. Tehát az se sok, tehát még mindig országos szinten, meg egyéb településekkel összehasonlítva ez a szám, ez ugyanúgy alacsony, de ahhoz képest, hogy nem volt egy se, ahhoz képest azért viszont nagyon sok. Tehát akkor ez egy hirtelen, és ez is azért azt mutatja, hogy most már Biatorbágyon is megjelent az a réteg, aki a válság miatt elvesztette az állását, és nem talál új lehetőséget. Ezek többnyire ugye idősebbek, tehát ezek többnyire az a korosztály, akik így nagyjából láthatóan az 54-56-os születésű korosztály, akik, és alacsony iskolai végzettségű, akiket először küldtek el esetleg a munkahelyükről, mert hogy ők azok, akik már ti már idősek vagytok, menjetek nyugdíjba, csak azt felejtik el a foglalkoztatók, hogy a nyugdíj viszont már elrohant. Tehát, hogy most már nekik is majd 10 évük van még a nyugdíjig. Tehát, hogy most már nem 1-2 éven belül el fogok menni nyugdíjba, és most már nem vesznek föl, mert menjél el, hanem most már őtőlük is elszaladt a nyugdíjkorhatár. És emiatt ennek a rétegnek ez jelenik meg nagyon ebben a statisztikában, tehát ebben a megnövekedett rendszeres szociális segélyezettek körében. És így a foglalkoztatás Biatorvágyon ebből látszik, hogy tulajdonképpen azért ritka az, aki hozzánk kerül, mert azért eléggé rálátásunk van így a családsegítő központban, hogy akkor így akik munkanélkül vannak, azok körülbelül milyen. Tehát azért a fiatalok nagyjából azért el tudnak helyezkedni. Azok is el tudnak helyezkedni, akik fizikai munkát tudnak még végezni, tehát nincs, az egészségállapotuk nem romlott meg, és olyan korosztályban vannak, azért ők el tudnak helyezkedni, mert tényleg itt azért akár itt a helyi ipari parkban, vagy tényleg Budaörs, Törökbálint és Budapest közelsége miatt azért ők esélyesek arra, hogy el tudnak helyezkedni. Itt az idősebb korosztály, akik még a nyugdíjhoz még messze vannak, viszont már azért idősebbek, alacsony iskolai végzettségek, ők Biatorvágyon szerintem most, akik eléggé veszélyeztetve vannak erre az egészre. A település ahogy nőtt és ahogy fejlődött, ugye az összeolvadással, illetve igen, volt egy már folyamatos beköltözés a régi település részre, és akkor ugye megnyílt a lakópark is oda, és nagyon sokan költöztek. Ezt amikor a lakóparkot elkezdték építeni, és először jöttek be azok az adatok, hogy mennyire sok a betelepülőknek a száma, tehát hogy ez iszonyatosan meg fogja dobni a település lélekszámát, akkor mi már láttuk, hogy ott azért lehetnek majd olyan speciális problémák, amik kifejezetten mondjuk arra a területre lesznek jellemzőek, mert amúgy nem volt Biatorvágyon egy olyan területrész, vagy egy olyan, amire azt lehetne mondani, hogy most ott koncentrálódtak a problémák. Tehát, hogy eléggé szétszórt. Csináltunk 2009-ben egy szociális térképet itt Biatorvágyon, és ott is egyértelműen ez jött ki, hogy akár a segélyezés tekintetében, akár a segítség tekintetében nincsen az, hogy most akkor lenne egy ilyen slummosodott rész, ahol na most ott akkor nagyon összesűrűsödtek a problémák, hanem ez szétoszlódott a területen. Viszont már ott kijött az, ugye 2009-ben akkor már nagyban elindult a lakóparknak a bővülése, pont bejött a válság is, hogy ott lehetnek majd olyan problémák, amik eddig a településen nem jelentek meg. Itt leginkább arra gondolunk, hogy ugye hitel és a hiteleknek a esetleges bedőlése. Mert ugye kiköltöztek úgy ide, új életet kezdeni, hogy felvettek hitelt, abból tudtak lakást vásárolni.
Ezt ide kiköltöztek, többnyire hozták magukkal idézetével a nagymamát, vagy valamilyen nagyszülőt, és együtt éltek. És esetlegesen, hogyha ez a nagyszülő kiesik, mert meghal, akkor ugye egy jövedelem kiesés van a család tekintetében, a nyugdíj. És ez nagyon sokszor a hitel tekintetében iszonyat problémát okoz. Ez viszont, hogy ez a kiesés és ez az anyagi probléma megjelenik, ez pedig generálja az egyéb problémákat. És most ez nálunk a családsegítőben teljesen meg is jelent, hogy ezek a vállások, nagyon sok olyan vállás van, ahol tehát nem az anyagi probléma miatt kerülnek ide a mi tekintetünkbe, hanem azért, mert a vállás durvul el a két fél között. Nagyon sokszor magasan kvalifikált emberek, akár iskolai tanulmány szinten, akár anyagilag, mégis olyan durva vállásaik vannak, pont ezek miatt, hogy ide kerülnek a gyerekjóléthez, és meg kell őket vizsgálni. Tehát ezek a problémák, ezek egyértelműen nem nagyon voltak jelen a régi településen, tehát ezt a problémát, ez kvázi a lakópark hozta be a település életébe. Ugyanígy viszont hoz olyan problémát is a lakópark, ami pedig az önkormányzatnak probléma, hogy nagyon sok ember, tehát plusz emberek, akiknek plusz igényeik vannak, amik meg is voltak nekik ígérve, és ezt most ők követelik, és akkor itt újból visszatérve arra, hogy az iskola, óvoda, most már a bölcsőde ugye megnyitotta kapuit, de hogy ezek mind olyan kérdések voltak, amik a régi településben nem jelentettek problémát, nem is kellett ráfókuszálni erre. Az új lakóparknak a lakóinak az, hogy integrálódnak a településre, azért mindenféleképpen van egy olyan gátja is, azért a régen itt lakók, ugye ez a gyütment, tehát hogy ők azért van egy ilyen része a dolognak, de én úgy gondolom, hogy azért nem annyira nagy Biatorvágy, még így is, hogy nagy lett, azért nem annyira nagy, hogy ezt ne tudják megoldani. Az, hogy ugye megnyílt az új boltok, tehát a Penny meg a CBA, ami elősegítette azt, hogy most már azért helyben is el lehet úgy menni vásárolni, hogy egy nagy bevásárlásra nem kell elutazni mondjuk a Tesco-ba vagy az Auchanba, hanem azt is itt helyben is meg lehet azt ejteni. Ahhoz viszont mindenféleképpen át kell nekik menni a településen. Tehát, hogy bejárás, kijárás az biztos, hogy a településen keresztül történik, mert nincs is más út kifelé. Tehát, hogy ebből a tekintetből azért nekik be kell kapcsolódni valamilyen szinten a település életébe. Azok a kulturális igények, amik egy városban vannak és felmerülnek, ugye azokon, hogy mennyire vesznek részt, ez leginkább abból lehet szerintem látni, hogy nekem legalábbis az a tapasztalatom, hogy ugye van egy-két ilyen egyesület, amit kifejezetten most már ők hoztak létre, tehát hogy a helyi civil életbe azért próbálnak ők bekapcsolódni, ha más nem, akkor ilyen civil egyesületeknek a vonalán, tehát hogy azonkon keresztül. Ezért abban úgy próbálnak azért szerintem bekerülni a városnak a vérkeringésébe, és hát mindenféleképpen a városnak meg be is kell, hogy valahogy integrálja, tehát hogy bekerüljenek ők, mert azért mégiscsak majdnem egy ugyanakkor a lakosságról beszélünk, mint amennyi eddig volt a régi település részen. Tehát, hogy ezeknek az igényeknek meg is kell teremteni a lehetőségét, hogy ezek, akik oda költöztek, azok akkor biatorbágyiak lehessenek, és hát pont ez még inkább az ugye el fogja vinni erre a települést, hogy ez a torbágy-bia, ez egyre inkább meg fog szűnni, mert nekik már egyértelműen, hogy ők már biatorbágyiak, tehát ők ezt fogják képviselni, és hát mivel annyi a számuk, hogy ezt egyértelműen fogják is tudni képviselni, tehát hogy ez mindenféleképpen el fog menni ebbe az irányba. Ugye akik pedig születnek gyerekek, azok meg már ebben nőnek föl, hogy most már egy iskola van, ami biatorbágyi iskola, tehát hogy ez így meg lesz. Tehát így szerintem ez időkérdése, és akkor mindenféleképpen abszolút teljesen a része lesz a lakópark is Biatorbágynak. Az biztos, hogy fiatalabb. Tehát abból kiindulva, hogy még tényleg én azért szoktuk ezt így, amik kollégák is már kevésbé itt a családsegítőben, így végül is már nem is nagyon vagyunk olyanok, akik régen Biatorbágyon lakunk, de azért azon szoktunk viccelődni egyik kolléganőmmel, hogy mi azért torbágyiak vagyunk. Tehát, hogy jó, van itt Biatorbágy, de mi azért torbágyiak vagyunk, tehát, hogy azért ne keverjenek minket a biaiakkal. De az biztos, hogy ez át fog alakulni, tehát ez egyre kevésbé lesz meg, és akkor már kialakul egy biatorbágyi
kép, ami biztos, hogy már városi, tehát városias lesz. Tehát, hogy az, hogy falu, ez is egy idő után el fog tűnni a közbeszédből. Mert én még mindig, amikor mondom, akkor majd mindig javítanom kell magam, mert bárhol mondom, hogy hát, hogyha falu, nem falu, hanem város, tehát, hogy nekem még falu Biatorvágy. Az biztos, hogy ha eltelik egy kis idő, akkor tehát akkor már tényleg város lesz. Tehát az biztos, hogy ugye idővel minden azért meg fog valósulni, eleve meg kell is, mert hogy a városnak vannak olyan kötelezettségei, amiket teljesíteni kell. Tehát ez a városiasodás, ez szerintem azért előre fog lépni. Akik ugye kiköltöztek, azoknak is idő kell azért, hogy most már akkor biatorvágyiak vagyunk, tehát hogy őbennük is azért biztos, hogy van már valamilyen kép, hogy akkor ők eddig voltak pestiek, budaiak, nem tudom honnan jöttek, most már biatorvágyiak vagyunk. Ennek is el kell tenni egy kis időnek, de szerintem az biztos, hogy egy idő után ez ki fog alakulni, hogy akkor most így van egy Biatorvágy, ami már mondjuk már jó rég van, de mégis azért a fejekben azért még egy generációnak azért szerintem elő kell kerülni, akik már azt mondják, hogy akkor biatorvágyiak vagyunk, és akkor ez már inkább egy városias kép lesz bennük, akik Budapest közelében, de mégis azért külön egy kisváros, ami hát reméljük, hogy élhető is, és akkor az egy ilyen kép lesz szerintem. Szerintem, és magamból kiindulva azt kell egy településnek és egy városnak, hogy a sport is méltó helyen legyen, és méltó helyen lehessen űzni. Azért vannak ugye itt híres sportolók a városban, a Güttler Károly vagy a Horváth Csaba, aki már mondjuk nem itt lakik, de itt nőtt föl, ő ugye olimpiai bajnok kajakosunk. Azért ő nekik is mindenféleképpen fontos, ugye a Güttler Károly el is indult a régebbi szavazáson, tehát ő próbált elindítani egy sportnak a támogatását, és szerintem ez azért a Biatorvágyra jellemző is. Azért itt most Biatorvágyon van egy MB3-as foci csapat, azért oda fölküzdöttük magunkat, mert én mondjuk a csapatnak a tagja is vagyok. Egyre kevesebb mondjuk a Biatorvágy. Tehát, hogy ezen is sok vita megy, hogy jó ez, hogy van egy csapat, aki MB3-as, de olyan játékosok játszanak benne, akik nem biatorvágyiak, vagy inkább legyen egy alacsonyabb osztályú csapat, de ott játszanak biatorvágyiak benne. Én úgy gondolom, hogy a kettő között kéne megtalálni, ott van valahol az igazság, tehát hogy az lenne a jó, hogy hogy egy MB3-os azért az mégiscsak már nemzeti bajnokság harmadik vonal, tehát ez elég magasan kvalifikált csapat. Az már elméletileg egy olyan gyereknek, aki elkezd sportolni, az lehet cél, hogy én akkor oda bejussak. És ez lenne a jó, hogy ez minél több gyereknek legyen ez a cél, hogy akkor most már látok magam előtt egy olyan csapatot, ahova érdemes lesz bejutni, oda érdemes bekerülni, és minél több biatorvágyi gyereket lehet akkor beintegrálni, annál jobb lesz akkor. Tehát annál jobb lesz, hogy akkor inkább közelebb lesz a településhez még az MB3-as csapat is, mert több lesz a biatorvágyi. Tehát ez a sportfejlesztés, ez mindenféleképpen kell, és emiatt is jó szerintem, hogyha fejlesztik a sportot, mert akkor azok a gyerekek, akik amúgy sportolnának, nem máshova fognak elmenni sportolni, és nem a Budaörs lesz a vonzó csapat számukra, hanem akkor a biatorvágyi csapat lesz számukra fontos, és így akkor végül is a biatorvágyi csapat is tényleg biatorvágyi csapat lehet, és nem olyan játékosok fogják alkotni, hogy a 20 emberből 4-en vagyunk benne biatorvágyiak, hanem akkor lesznek 15-en biatorvágyiak, kiegészítve egy-két olyan játékossal, akik meg kellenek, tehát az MB3-ban ott már olyan csapat van, ahova kell erősítés, tehát nem feltétlenül a helyi emberekből kell megoldani, de azért ezt az arányt lehet növelni, és hát ebben lehet bízni, hogy az fog is nőni.